Merevkaros letolás. Választ egy rudat, teljesen mindegy, hogy milyen, amelyik szimpatikus, meg amelyik éppen szabad. Lehet egyenes rúd, lehet ilyen hajlított francerúd, kötél is jó, bármi. Kiinduló helyzet, megragadod az eszközt, picit hátrébb jössz, hogy elemelkedjen a lapsúly egymásról. Mellkast kiemeled, hasat enyhén tartod. Ez a lényeg, hogy ilyenkor nem kell teljesen beszívni, arra gondolsz, mint amikor szólnak, hogy mit tudom én, fotózás, vagy ilyesmi, húzd be egy kis lassat, mellkast kiemel. A lapockát leszorítod, nem kell hátul összezárni. Tehát még egyszer, picit jöhetsz erre majd, hogy jobban látszódjon. Mellkast kiemelem, hasat tartom, a lapockám lefelé van zárva, a vállöv is lefelé van zárva, nem zárok hátra, csak szépen lefelé, hogy a mellkast ki tudjam emelni. A felkart megpróbálom behúzni törzs mellé. Amikor húzom be, akkor fújom ki a levegőt, lent egy pillanatra megállítom, majd szép lassan engedem vissza. Nagyon fontos, hogy megpróbálom addig húzni, ameddig a felkar nagyjából test vonalába ér. Ott picit megállítom, megfeszítem, és szép lassan engedem vissza. A vállövet nem mozgatom felfelé, nem mozgatom előre, hanem szépen stabilizálva tartom, és innen csak arra gondolok, hogyha mintha itt lenne egy ilyen forgó tárcsa, akár mint az olló, ahogy kinyílik, csak ezen a ponton mozog minden egy helyben van, és onnantól szépen behúz, megfeszít, majd kienged. Azt szoktam még mondani, hogy úgy tudsz rá fókuszálni erre a gyakorlatra, mintha elképzeled, hogy egy szörfdeszkán hasalsz, és húzod magad befelé a vízen. Igazából ennyi, amerre figyelni kell. Nagyjából olyan 12 ismétlést érdemes végezni ebből a gyakorlatból, és amire még szoktam sarkalni az embereket, hogy nem feltétlen kell a tricepsnek teljesen lefelé nézni, mert akkor könnyebben be tud kapcsolódni, olyan picikét kifelé fordíthatod a karod, ezáltal nehezebben tudsz ezt a kis könyökhajlítást végezni. Ugye, mivel merevkarosról beszélünk, ezért a könyökhajlítás nem opció, mert ha azt elkezded használni, akkor fogod érezni azt, hogy a tricepszed bedurran. Hát próbáld meg azt, hogy nem teljesen befelé szorítod a könyököt, hanem nyugodtan engedsz rajta egy picit kifelé, mert ebből a pozícióból nehezebben tudsz hajlítani. Ha itt van bent, akkor sokkal könnyebben tudsz lent ráfeszíteni egyet, ha kifelé fordítom egy nagyon kicsit, akkor nem fogom tudni engedni, mert így kifelé tudnék csak feszítgetni, de azt ugye nem fogom csinálni. De nagyjából ennyi.